Sziasztok, Mautner Zsófi vagyok, és mai főző és beszélgető társam Eke Angéla színésznő. Angi imád főzni, imád piacozni, imád enni, úgyhogy ő az én emberem, és nagyon boldog vagyok, hogy a Garabonciásnak hála együtt főzhetünk. Szia Zsófi! Sziasztok! Amit ma készíteni fogunk, az egy sült káposztás, paradicsomos káposzta, morzsolt kecskesajttal és házi lepénykenyérrel. A paradicsomos káposzta az a favorit, amit én soha nem szoktam készíteni. Nem tudom miért egyébként, de imádom. Figyelj, ez nagyon-nagyon jó hír, mert a paradicsomos káposzta elég megosztó szerintem. Általában a főzelékek nagyon megosztóak, a paradicsomos káposzta különös. Főzelékes vagy? Igen? Nagyon, igen, én nagyon. Közben majd meg foglak kérni egyébként, hogy itt szereteljél, hogyha megküzdünk ezzel a káposztával. A mai menünek az ihletője a kecske és káposzta frappáns duója. Jó, igen, mi akkor itt készülöttünk, akkor nekem is egyből ez jutott eszembe, de azon voltam, hogy vajon előmerjek hozakodni ezzel? Esküszöm, hogy tényleg ez volt az egyik inspiráció, nagyon szeretem az ilyen gyegeket is, meg minden. De jó. Most attól függetlenül, nagyon szeretem. Várjál, ezt szeretném odaadni, és akkor légy szíves, ezt ilyen egész vékonyra gyaluld le, szerintem érdemes ilyen cikkekre vágni. Igen. Te azért szereted a formabontó dolgokat a művészetedben is, meg a színházi dolgokban is, hogy mennyire vagy formabontó, meg szabadságszerető a főzésben? Tehát, hogy nagyon szeretem kipróbálni az új dolgokat, de például piacban, termelőben nagyon nehezen váltok. Tehát nekem megvan már x éve, hogy kik azok a termelők, akiktől a zöldséget vásárolom. Én például azt nagyon szeretem, hogyha lojális valaki a termékekkel, meg a termelőivel szemben. Ráadásul a termelőknél az van, hogy ha ismered, akkor sokkal jobban megbecsülöd a munkáját. Másképp nyúlsz egyébként szerintem ahhoz az élelmiszerhez. Az egy érték. Ez a paradicsomos káposzta, idézőjeles, formabontó paradicsomos káposzta úgy fog összeállni, hogy készítünk egy paradicsomos káposztát, de ez egy frissebb, ropogósabb, fűszeresebb változat lesz, tehát nem a menzás szottyosra főzött, hanem egy üdébb dolog, és ennek a feltétel pedig egy sült káposzta cikk lesz, és ez a sült káposzta, ezt mindenkinek nagy szeretettel ajánlom egyébként, aki nem ismeri a műfajt, nagy cikkekben egyszerűen rárakjuk a tepsire, és 200 fokos légkeveréses forró sütőbe tesszük be, úgyhogy kicsit így karamellizálódni fog majd a felülete, édesre sül, kicsit ropogós, de azért megpuhul. Igen, viszonylag ilyen 20-25 percig kell sütni. Olyan, mint a karfiol, nem? Arról is csomó ideig azt hittem, hogy azt először lobogó vízbe meg kell főzni, órákon át várni, és ezt egyszer beraktam légkeverésre, és akkor jöttem. Figyelj, én ezeket a sült zöldségeket imádom, nagyon-nagyon sokszor készítem, és hogy te is piacozol, sok zöldséget eszel, meg sok zöldséget használsz, ezt mindig be lehet dobni. Általában egy jó forró sütő kell, az nagyon fontos, hogy ez a karamellizáció meg tudjon történni. Hogy már elő legyen melegítve? Már előmelegítettük, igen, és olyan jó 200 fok légkeverés, pici só, bors, olaj, egyébként az égvilágon semmi nem kell rá. És akkor a sajt, az ezen lesz? A sajt az majd a végén, igen, egyébként nagyon kíváncsi vagyok, hogyha itt egy lojális vagy a termelőkhöz, a termékekhez, akkor mennyire fog közel állni, reméljük, hogy akkor majd megszereted. Ugye a Garabonciás az most egy nagy megújuláson megy keresztül, vadi új a csomagolás, a receptúrák maradnak, nagyon hagyománytisztelő minden, ezek igazi kecskék, igen. valódi kecskék, valódi teljes teje, és nagyon egészséges, úgyhogy ezt a végén fogjuk majd ráreszelni, meg még készül egy házi lepénykenyér, amiben pedig kecske joghurtot fogunk használni. Jó, de jó, alig várom. Egyébként a Garabonciásnak most ez az új logója, meg ez az egész új grafikai vonal, ami bejött, én szerintem abszolút egy csini, és azért egy jó irány, mert én szerintem minél inkább a fiatalabb generációt, vagy egy picit azokat az embereket is jó lenne megszólítani, vagy közel hozni ehhez az egész szellemiséghez, és ehhez az egészhez, és ahhoz egy ilyen nagyon szimpi, és egy ilyen igazán igényes, és egy ilyen tök egyértelmű logó, meg egy ilyen grafika tök jól passzol. Arról nem is beszélve, hogy egyébként például szerintem nekem az a tapasztalatom, hogy a kecsketúró, kecskesajt, kecskejoghurttal szemben, például azért, akik nem ismerik, azok részéről sokszor van egy ockodás, hogy fú, annak nagyon markáns íze van, meg nem tudom, hogy szeretem-e. Egyrészt isteni finom, tehát majd külön meg is kóstolhatjuk mindegyiket, nagyon finom. Másrészt, azt nem tudom, hogy tudtad-e, hogy a kecsketej önmagában szuper egészséges, az tele van egy csomó vitaminnal, olyannyira, hogy a
laktózérzékenyek is Így fogyaszthatják, így ugye? van, ugye a tejfehérje összetevők miatt ugye fogyaszthatják, akik enyhén laktózérzékenyek, sokkal kevesebb benne ugye a tejfehérje molekula, és képzeld el, hogy ugye a régi magyar konyhában egyébként nagyon fontos volt, tehát ugye régen juh meg kecske, sajt és elérhető tej volt, is és volt, elérhető, nem? mindenhol ugye kecskék voltak, meg juhok voltak többnyire az Alföldön, és hogy például még a szanatóriumok mellett mindig kecskelegelőt, meg csapatokat kecskelegelőt tartottak, mert hogy annyira egészséges maga a kecsketej, hogy a betegeket mindig kecsketejjel tumingolták fel, meg gyógyították. Úgyhogy ezt nagyon sokan nem tudják, hogy ez igazából egy ilyen igazi superfood, meg szuper élelmiszer, úgyhogy minél többet kell belőle fogyasztani. Én beszaladok a sütőbe közben egy kicsit, és akkor ezzel majd mindjárt dolgozunk, igen, és elkezdjük a szószt. Úgy fog ez a paradicsomos káposzta főzelék, formabontó főzelék összeállni, hogy készítünk egy ilyen jó fűszeres paradicsomszószt, azért vágtam hozzá én közben már a hagymát, gyömbért és fokhagymát, szuper Ez, hogy trió. együtt van a gyömbér a 2 hagymával, ezt lopom. Eleve isteni illata van, és egy nagyon jó alapot ad neki, úgyhogy először ezt így átpárolom, tulajdonképpen átdinsztelem kicsit, arra rámegy a paradicsomszósz, egy csomó fűszer, azt már mindjárt mondom, hogy mi, lesz egy jó fűszeres paradicsomszószunk, és külön vagy wokban, vagy egy ilyen serpenyőben a káposztát megpirítjuk, és az is egy ilyen jó, friss, ropogós karamellizált, ezt úgy fogjuk majd összekeverni. Tehát nem főzve van, nem egy ilyen nagyon puha, hanem egy friss, de ropogós káposzta, és szerintem nagyon-nagyon szeretem így ebben a formájában, úgyhogy remélem, hogy még azért paradicsomos káposztának elmegy. Szerintem igen egyébként. Paradicsom van benne és káposzta, szóval paradicsom van benne és káposzta, mást, így van, és sót azt mindig rögtön az elején szoktam rá tenni. Én is, hogy kijöjjön a leve. Ne égjen oda, így van. Római kömény, jó. Pici köripor, mennyire vagy chili barát? Jöhet? Jó, akkor csípősre csináljuk. Ezek a jó fűszeres alapok, és akkor erre jön majd a paradicsom. Paradicsomszószunk az itt közben szépen elpötyög, ugye nagyjából 20 percig sül a káposzta. Tehát ez körülbelül tényleg össze is áll ennyi idő alatt, mondjuk egy 30 perc simán este össze lehet dobni egy ilyen gyors hétköznapi vacsira. Kicsit megpuhul benne a hagyma, és akkor közben pedig elkezdjük a káposztát is karamellizálni, úgyhogy azt meg majd ezen a serpenyőn, és az pedig úgy működik, tök forróra felforrósítom zsiradék nélkül, mikor már szinte füstöl, akkor megy bele egy pici zsiradék vagy olaj, és rádobjuk, és akkor azt ilyen pár perc alatt gyakorlatilag, mintha egy ilyen vokos zöldséget készítenénk. Jó. Csináljuk. Jó. $1 millió kérdés. Igen. Ebbe a paradicsomszószban nem rakunk cukrot, ugye? Figyelj, nem rakunk cukrot, de mert szeretnél, vagy imádod? Rakhatunk. Figyelj, nagyon attól függ, hogy milyen a paradicsom, tudod. Tehát, igen, hogyha egy savasabb paradicsomot, akkor egy kicsi csipet cukrot nyugodtan lehet bele tenni, kóstold meg, hogyha kell, akkor rakunk bele egy kicsit. Én most itt a te irányításol alatt vagyok, én nem fogom ragaszkodni hozzá. De azért jó. Nyugodtan rakhatunk bele egyébként, tényleg egy picit attól függ, hogy milyen paradicsommal dolgozunk. Viszont akkor ránézek a káposztára és hozom, jó? Addig egy ilyen kanálnyi cukrot tehetek? Egy pici. Nyugodtan, figyelj, nem kell úgy, hogy egy titokban így bele kell. Kóstold meg tényleg nyugodtan, ahogy a te ízlésednek jól esik. Úgyhogy... Na, tadám! És ez így néz 20 ki. perc alatt. Ez 20 perc alatt ilyen lesz, forró lesz, úgyhogy addig még gyorsan ide kicsit leteszem pihentetni, meg hogy picit szobahőmérsékletűre hülye, de hogy ez ennyire marha jól néz ki, és látod, nem kell megijedni, csak hogyha valaki most azt gondolna, hogy ez megégett ez a káposzta, nem égett meg, ennek ilyennek kell lennie. Kicsit itt ez ropó, egyébként ezt már akár meg is kóstolhatod, így nyugodtan, ez egy káposzta chips gyakorlatilag, és isteni finom. Nagyon jó. Tehát, hogy én ezt a sült káposztát, és ezt lehet feltétként bármire rárakni, vagy egyszerűen csak egy ilyen nagy tál sült káposzta, rászórsz ezt de jó, hogy ma találkoztunk. De jó. És hogy ezek a legegyszerűbb dolgok szerintem úgy látom, hogy ezeket szereti mindenki. Tényleg káposzta, paradicsomszósz van a kamrában, vagy nem egy bonyolult, nem költségigényes. Nem drága. Pici csavart, hogyha fűszereket tartasz a kamrában, akkor amilyen hangulatod van, de ha meg nem szereted az egzotikus dolgok, akkor nem teszel bele körét. Ha cukrosabban szereted, akkor még belecsempészel egy kicsit. Szóval, hogy itt tényleg abszolút saját ízlés szerint lehet mindent készíteni. Úgyhogy ez is meg lesz, szerintem 2 perc alatt. Ilyenkor már, mikor nagyjából kész van, akkor só.
Tehát ez egy formabontó alternatív paradicsomos káposzta, de paradicsomos káposzta. Bevallom, hogy a formabontóságot azt alapvetően én inkább a színházban szeretem, vagy a művészetekben, és a konyhában annyira nem, de azért erre nagyon vevő vagyok. Jó. Persze. Na jó, akkor szuper. Megvan a sült káposztánk, megvan a paradicsomos káposztánk, és arra gondoltam, hogy még mutatok neked még egy receptet, ami egy ilyen szuper bomba biztos, mindig működő villámrecept, egy ilyen házi lepénykenyér. Azért nagyon jó szerintem, mert amikor az van, hogy tényleg ilyen kamra dolgokból tudod, otthon állsz, hogy fú, már nincs kedved sehova lemenni, de kéne vendégeknek, és hogy ezt nem kell pihentetni, nem kell bele élesztő, 2 perc alatt összegyúrod, és szerintem nagyon finom, és gondoltam, hogy így tunkoljuk majd bele a paradicsomszószt. Úgyhogy a lisztet légy szíves add oda, körülbelül 250 g liszt, egy csomag sütőport, jó nagy csipet só, majd pici olajat teszünk bele, és nagyjából egy olyan 2-2,5 deci joghurt. De az mindig olyan, hogy ugye látod, milyen sűrű, mennyit felvesz nagyjából, és nem is, én ehhez nem szoktam gépet, hanem ezt kézzel szoktam egyébként begyúrni, 2 perc alatt kész van. Azt akartam még kérdezni, hogy erről az Alvó Színházról meséljél, mert én sajnos erről lemaradtam, és ez aztán tényleg formabontó, szóval ezt hogy kell elképzelni? Ez tényleg úgy, ahogy van. Eljössz, és megérkezel egy térben, ahol gyönyörű, egyesével megrajzolt, Olá Anna művésznő megrajzolta egyesével az összes párnát, takarót a mesémnek a szereplőivel. Tehát amikor te befekszel az ágyba, akkor már a mesébe burkolózol tulajdonképpen, és én utána betakargatlak, és elolvasom neked a mesét, és te eközben nyugodtan aludhatsz. Tehát ez az a hely. Nagyon sokan úgy jönnek, hogy jaj, mi van, hálázom, és olyan jót alszanak, és annyira hálások. Tehát ez valahol a felolvasó színház, a meditáció, meg egy ilyen élő installációnak a keveréke. Én írtam egy mesét, a Fehér Ló fiának a történetét gondoltam újra egyébként, és valójában tényleg az volt a gondolatom, hogy most őszintén, Zsófi, téged mikor takartak be utoljára? És téged mikor etettek utoljára? Mert ez ugyanaz, ez olyan. Mikor olvastak egy felnőttnek utoljára? Hát gyerekkorában, és valahogy az volt még így a hívó szavam, hogy vajon mi az, amikor a legjobban biztonságban éreztük magunkat, amikor a legnagyobb szeretetben, egy ilyen bizalmi térben. És annak örülök a legjobban, mert hogy itt valójában tényleg emberek eljönnek, egy kis közösség alakul ki, és idegenek lefekszenek egymás mellé. Ha elmersz aludni, akkor szerintem az azt jelenti, hogy tényleg egy olyan biztonságos atmoszférában érzed magad, ahol ezt megmered tenni, és hát fantasztikus élmény. Ezt pedig csak így kinyújtottuk ilyen hosszú kis, teljesen szabálytalan formára. Itt nem kell. Olajon. Igen, egyet még kinyújtasz nekem, és akkor közben pedig elmondom, hogy ezt sütni úgy érdemes, hogy serpenyőben. Pici olajat fogok majd rátenni, abba egyik oldalát megsütjük, lefedjük 1 percet úgy, hogy hagyjunk egy kis teret, meg időt, hogy a sütőporttól megnőjön, és utána még kb. 2 percig sütjük, és kész. Ezen szerintem minden van benne édes, savanyú, paradicsom, káposzta, ropogós, puha, kecskesajt, tunkolós, szóval minden történik benne, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit szólsz hozzá, kóstold meg. Meg akkor azért kenyeret törünk. Jó, az mindig, az is a jó kapcsolatnak. Nézd meg, milyen jól néz ki egyébként. Hát ott, hogy ez egy 2 perc. Jó? Jó? Ugye vártam a paradicsomos káposzta ízt, és így aztán elkezdtek feltörni a kömény, meg az ütött nagyon, ízlik? Tényleg egy nagyon friss, lucskos, ízletes, nagyon jó. Szóval paradicsomos káposzta, sült káposztával és kecskesajttal,
paradicsomos káposztának egy picit formabontó változata. Remélem, hogy kedvet csináltunk hozzá. Ezzel a tunkolós módszerrel azért ez egy elég klassz étel szerintem. Akár egyébként egy hétköznapi vacsorára, hát láttatok, hogy ez nagyon gyorsan elkészül, akár egy vendégségre lehet nagy adagban is készíteni. Úgyhogy remélem, hogy tetszik mindenkinek. Angi, nagyon köszönöm, nagyon jó volt veled főzni. Nagyon jó volt, nagyon. Jaj, de jó. El fogod ezt készíteni szerinted? Alig várom. Alig várom. Jaj, de jó. Mert hát nyugodtan bármelyik elemét külön-külön is ki lehet próbálni, nem kell receptet soha követni, de azért, hogyha mégis követnétek, akkor az alföldigarabonciás.hu honlapon ugye megtaláltok mindent lépésről lépésre, arányokat, a lepénykenyeret, a sült káposztát, mindent. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál, nagyon élveztem én is a Nagyon jó. társaságodat. Főzzetek sokat, köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok! Sziasztok!